Sziasztok! Ez a videó neked készült, amennyiben szoktál paradicsomlevet, ketchupot készíteni, vagy úgy tartósítani a paradicsomot, hogy megmarad a paradicsom magja és a héja, amit sajnálsz kidobni. Ha nincs kidobandó paradicsom befőzési maradékod, akkor is tarts velem, mert elmondom, hogy te hogyan készítheted el ezt az isteni paradicsomos ételízesítőt. Az idén nagyon sok ketchupot készítettem, és miután a paradicsompépet egy textilzsákon átnyomkodtam, hogy külön válasszam a magot és a héjat a paradicsomlétől, elég sok maradékom maradt. Mivel nem szeretek ételt kidobni, így ebből ételízesítőt készítettem. Egy tálcára vagy tányérra zsírpapírt teszek, és erre ráhelyezem a paradicsom maradékot. Sóval picit megszórom. Erre azért van szükség, hogy ne penészedjen be a paradicsom. Letakarom, és kiteszem a napra száradni. Estére beszoktam a házba vinni. Lehet hozzá tenni bazsalikomot, oregánót, majorannát, borsikafüvet, vagy amit szeretnél. A paradicsom pár nap alatt nagyon szépen megszárad. A lényeg, hogy könnyen el lehessen törni, ne nyúljon. Mikor nincs elég meleg, akkor lehet sütőben vagy aszalógépben is szárítani, ekkor nem fontos megsózni, már ha van rajta só, akkor könnyebben szárad. A megszáradt paradicsomot összetöröm és konyhagépben összeaprítom. A lényeg, hogy jó porszerű legyen. Akár ilyenkor is hozzá lehet adni szárított zöld fűszereket. Ha nincsen paradicsom maradékod, akkor simán felszeletelheted a paradicsomot, azt megszárítod, és azt is ugyanígy porrá lehet őrölni. Hogy látjátok, nagyon szépen ledarálta a konyhagép a paradicsom maradékot, és teljesen porszerű lett. Nagyon szeretem meleg szendvicsre tenni, párolt rist ízesíteni vele, csicseri borsókrémhez hozzáadni, de szoktam kovászos kenyérhez is adni, levest ízesíteni vele. Alapvetően nagyon sok ételhez felszoktam használni. A paradicsomport üvegbe teszem és légmentesen lezárom. Ti szoktatok paradicsomból ételízesítőt készíteni? Köszi, hogy velem tartottatok, további szép napot, sziasztok!